Sziasztok! Üdvözöllek titeket a csatornámon! Ezen a héten egy több funkciós videót hoztam nektek, mégpedig azért, mert nem csak, hogy beszélni fogok arról, amit például a címben is láttok, de a sminkemet is közben fogom elkészíteni, szóval ez egy ilyen együtt elkészülünk videó lehet, hogyha te is éppen most készülődsz valahova. Bailey Sarian nevű youtubernek vannak ilyen videói, hogy ő ilyen valós crime sztorikat mesél el, miközben csinálja a sminkjét, és én azt úgy nézem, hogy nem konkrétan nézem másodpercre a videót, leginkább hallgatom, és oda nézek, hogyha úgy érzem, úgyhogy tegyetek úgy, ahogy ti szeretnétek. Összegyűjtöttem néhány tippet, és remélem, hogy esetleg bármilyen módon tudnak ezek segíteni másoknak is. Az első tanácsom a 16 éves énemnek, hogy lehet nemet mondani dolgokra. Ez így lehet, hogy kicsit furcsán hangzik, hogy persze nyilván lehet nemet mondani, de amikor már több helyre elhívtak, és igazából csak otthon szeretnél tévézni, vagy csak úgy lenni, akkor legyél csak úgy otthon. Hogyha úgy érzed, hogy valamit nem akarsz csinálni, akkor mondd azt, hogy nem, bocs, majd máskor. És ez nem feltétlenül csak ilyen szabadidős tevékenységekre vonatkozik, tehát hogyha suliban, vagy olyan társaságban vagy egy projekten dolgoztak, amit csak te csinálsz, akkor mondod, hogy nem. Ezt te nem vállalod el, nem vállalod magadra, és nem vállalsz olyan dolgokat, amik csak lehúznak téged. Igen. A második tippem, hogy nem kell mindig úgy csinálni, mintha baromi jó lenne a kedved. És én azt többször is megkaptam ilyen, abban a koromban, ilyen 16-17 éves koromban, hogy annyira jó velem lenni arra, hogy mindig ilyen mosolygós vagyok, meg mindig így feldobom az ember kedvét, de attól még, hogy úgy csinálsz, mintha boldog lennél, akkor nem leszel feltétlenül boldogabb. Ez már igazából ilyen felnőtt kori dolgom, hogy én azt vallom, hogy ha van egy érzésem, én akkor azt meg akarom élni. A lényeg az lenne, hogy a 16 éves énemnek szívesen megmondanám, hogy ne próbáljon meg mást mutatni kifele, mint ami befele van, és hogyha ez azon múlik, hogy akkor nem ennyi barátod lesz, hanem egyel kevesebb, mert hogy az már nem akarja elviselni, hogy valami bajod van, akkor legyen egyel kevesebb barátod. Én ezt úgy képzelem el, mint egy lábast, amiben vizet forrasz, és amikor már tele van, és már nagyon forr, akkor így kibugyog belőle a víz a fedő alól, és akkor ráég így a sütőlapra, és törölheted fel az egészet, és én nem akarom már megvárni azokat a pillanatokat, amikor egyszer csak kitör az egész, hanem amikor jön egy konfliktust, amikor jön bármiféle feszültség, akkor megélem, és akkor elkerülhetem ezt az egész nehézséget, hogy utólag kelljen ezzel foglalkozni, mert hogy sokkal könnyebb szerintem akkor kezelni a problémát, amikor történik. Ezt jó lett volna tudni hamarabb is. Ez kicsit kapcsolódik amúgy hozzá, a következő jó tanácsom is. Nagyon egyszerű, kommunikálj, tehát hogy nem tetszik valami mond, ne hagyd, hogy egyszer csak így kicsúszson a kezedből az irányítás, legyen az, hogy amikor történik valami, akkor mondod, és nem az, hogy utólag kelljen megmagyarázni, hogy ja, amúgy amikor ezt csináltad, 3 évvel ezelőtt az ilyen érzéseket keltett bennem. Ezen csomót gondolkodom amúgy, de hogy szerintem nekem így az önbizalmam nem kívülről, hanem belülről akkor változott meg igazán, tehát hogy akkor kezdtem el így kb. Hinni magamban, amikor rájöttem, hogy annak a véleményére nem kell adni, akinek mondjuk nem kérném ki a véleményét. Tehát, hogyha valaki úgy mondja meg a véleményét, hogy amúgy nem kérdeztem, és nem is érdekel, akkor azt nem kell hallgatni. És nem kell ilyen teljesen random emberek, kétszer találkoztál vele, és megmondja, hogy te ilyen vagy, akkor az így, jó. Ezt most amúgy úgy adom elő, mintha nekem annyi konfliktusom lett volna 16 éves. Pedig nem, csak így visszagondolva jó megmondani, hogy mi lett volna jó, de nem volt sok konfliktusom. Én önmagában egy nagyon-nagyon konfliktus kerülő embernek tartom magam a szó legszorosabb értelmében, tehát ha bármi van, én futok el onnan. Én nem vagyok jó. Nem vagyok jó ebben, ami amúgy azért is probléma, mert például
a forma az, hogy debate, mint hogy vita, ami nem veszekedés, hanem vita, tehát, hogy álláspont, és akkor így egymásnak mennek a dolgok. Engem az is leterhel, tehát hogy nekem az is nehézséget okoz, hogyha vitáznom kell, és az nem jó, mert az egy tök hasznos skill lenne, de nyilván ezen még van hova fejlődni. És most áttérek egy picit ilyen külsőséges dolgokra, nem felszínes, de hogy külsőleges dolog, hogy amikor te felkelsz és belenézel a tükörbe, 16 évesen, vagy akárhány évesen, és látod magad, az emberek nem úgy látnak téged, tehát senki nem, főleg amikor van ez most pont így van, ez a nagyítós tükör, senki nem fog téged így nagyítóval vizsgálni. Tehát, hogy azon, hogy ott fut nem tudom mi, egy ér, és látszódik, vagy most kinőtt egy pattanásom, vagy nem tudom, itt ráncosodik a szemem, senkit nem érdekel, de őszintén. De amúgy ez nem csak külsőleg, ez belsőleg is így van. Tehát, hogy mondasz valami hülyeséget véletlenül, és utána azonnal megbánod, senki nem fog ezen még napokig lovagolni. Te vagy az egyetlen, aki ezt nem tud ezért elaludni, mert azon gondolkozol, hogy gondolkodsz, hogy mit mondtál egyszer egy prezentáció alatt, ami nem kellett volna. Hidd el, hogy senki nem emlékszik rá. Neked se kéne. Ezt amúgy jó, hogy majd fiatalkori énemnek mondom, de most is ezt csinálom, na mindegy. Senki nem keres a hibát annyira benned, mint te magadban, inkább így mondanám. Az utolsó tanács, amire most itt tudtam gondolni, az a karantén alatt igazából be is igazolódott. Attól még már nem beszélsz valakivel mondjuk minden nap, vagy nem tartod vele folyamatosan a kapcsolatot, az nem azt jelenti, hogy nem vagytok fontosak egymásnak. Szerintem ez azért érdekes, mert most így a digitális világban, ebben a digitális rendszerben már bármikor tudsz bárkit hívni, bármikor tudsz írni neki, de hogy ez régen nem volt így. És hogy ez tök érdekes, hogy mennyire rá lettünk arra függve, hogy ha tudtok egymásnak írni, akkor írni is kell. És én ezzel nem értek egyet. Tehát én a legjobb barátnőmmel nem beszélünk minden nap. Ezek lettek volna nekem így ezek a 16 éves kori énemnek a tanácsok, amiket elmondtam volna így, ha tudnék időutazni. De végül is amúgy nem mondanám meg, mert legyen inkább csak ez egy teória, mert azt hiszem, hogyha ezeket nem így élem meg 16 éves koromban, akkor most nem így gondolnám. Majd kérdeztetek meg pár év múlva, hogy utólag mit gondolok erről. Léci, írjátok meg nekem kommentbe, hogy ti milyen egy tanácsot adnátok. De igazából nem kell egynek lennie, lehet több is, én egy ideig beszélek, tehát hogyha akartok, nyugodtan írhatok többet is. Tehát, hogy milyen tanácsot adnátok a 16 éves kori éneteknek, mi az, amit máshogy csináltatok volna, vagy mi az, amit jó lett volna akkor tudni. Ennyi lett volna már a mai videó, remélem, hogy tetszett, hogyha ez így volt, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és látlak titeket a következőben. Sziasztok!